Ha a budapesti futballmesék millenárisról szóló részében arról beszéltünk, hogy ott ringott a magyar labdarúgás bölcsője, akkor most elmondhatjuk, hogy eljöttünk a helyre, ahol a magyar futball bölcsőjét ácsolták. Az egykori Magyar Királyi Reál Gimnázium Markó utcai épületébe, ahol ma a Xantus János kéttannyelvű iskola működik. A BTC ebben az iskolában született, amelyben vagyunk, a Budapesti Torna Klub az 1890-es években, és eleinte a torna volt a dolog lényege. Otto József, az iskola akkori testnevelő tanára, egy külföldi tanulmányútról hazatérve ismertetett meg különböző játékokat és alapította meg a klubot. Majd aztán az idejáró tanulók közül néhányan a futball híveivé szegődtek. Aztán 1897-ben a BTC klub két csapat egymás ellen játszott, pirosak és kékek, egy bemutató mérkőzést. Majd a BTC volt tulajdonképpen szinte mindenben a magyar labdarúgás elsője, hiszen az első nemzetközi mérkőzésen a BTC fogadta a bécsi krikettereket. Kriketters volt a csapat neve, de magyarul mindig krikettereknek mondták eleink. Aztán a BTC játszotta, mint ismert, az első magyar bajnoki találkozót. A BTC volt az első magyar bajnok, sőt az első két magyar bajnokság győztese. Úgyhogy nyugodtan mondhatjuk, hogy a BTC a magyar futball születésének a legfontosabb klubja volt a maga piros-fehér színeivel, itt a Markó utcai Főreálban. Hát úgy történt, hogy Stobbe Ferenc egy szép napon, úgy 1897 elején bejött a BTC tornatermébe, és lelkendezve mondotta el, hogy az ő főnökének a fia most jött haza Svájcból, és elmesélte, hogy ott milyen népszerű már a futball. Csodálkozott, hogy Magyarországon még nem játsszák. Stobbe mindjárt animálta a jelenlévőket, hogy jöjjenek el a legközelebb január 24-én a tornaterembe, amikor ő elhívja Raj Ferencet, mert róla volt szó, aki ismertetni fogja az új játékot. A jelzett napon tényleg sokan, 28-an jelentek meg a BTC tagjai, hogy megtudják, mi fán is terem az új játék. Raj meg is jelent, mondani valóját egy kijelentéssel kezdte. Azt mondta, hogy csak azok maradjanak itt, akik komolyan fogják fel a dolgot, alávetik magukat a futballjáték szabályainak is, és a legnagyobb fegyelmet tanúsítják. Aki nem veti alá magát, az már most maradjon el. Majd a magával hozott labdával egy kis passzjátékot mutatott be. Itt már jelentkeztek a futball káros hatásai, amennyiben az első próbálkozásnak a tornaterem Auer égői adták meg az árát, mert szép számmal sikerült levernünk őket a terem faláról. De vajon tudnak-e arról a Xantus János kéttanítási nyelvű gimnázium tanulói, hogy a tornaterem, amelynek falai között nap mint nap izzadnak a testnevelés órán, sporttörténeti jelentőségű helyszín? Ha nyitott szemben járnak, akkor egyrészt látják, másrészt órák keretében is mindig megemlékezünk a régi öregekről. De vannak kollégák, akik dolgozat, én sajnos nem tartozom ezek közé, én inkább dumálni szeretek róla. Dolgozatokat íratnak, hogy ki volt, mint volt, ezeket számon kérik. Mindenképpen Hajós Alfredot érdemes az első helyen mondani. Azt nem mondom, hogy ő volt a legjobb futballista közöttük, de mindenképpen ő volt mondjuk a legismertebb sportember, az első magyar olimpiai bajnok, aki a BTC csapatában játszott. Allround sportsmanek voltak ezek a BTC-sek, hiszen Bauer Rudolf is futballozott közöttük, aki aztán az első magyar atléta olimpiai bajnok lett. Manno Miltiadesnek a nevét nagyon sokan ismerik, ő az első két magyar bajnokság gólkirálya. Talán a futballpályafutása a legszerényebb, de hát ugye azt is érdemes róla tudni, hogy kiváló művész is volt. Az egykori Főreál épületében működő Xantus János gimnázium vezetői felelősséggel ápolják a futball úttörőinek emlékét, ahogyan az iskola más híres növendékeiét is. Ha sportolókat kéne nevezni, hát labdarúgással kapcsolatban megemlíteném Zsilmó Ferencet, aki ugye a Magyar Labdarúgó Szövetség alapítója, de ebbe az épületben végezte a tanulmányait Hajós Alfréd, hazánk első és második olimpiai bajnokja is. Annak ellenére, hogy 3 év korkülönbség volt közöttük, Zsilmó Ferenc és Hajós Alfréd egy osztályba végezték a tanulmányaikat, és pattársak voltak, és nagyon szoros baráti kapcsolat is volt. Hát összekötötte őket a tanulmányaik mellett a sport szeretete, ami az akkori iskolának is az egyik alappillére volt. De említhetnénk a sporton kívül olyan nagyságokat, mint Karinti Frigyes, Radnóti Miklós, vagy Gábor Dénes, aki pedig fizikai Nobel-díjat kapott.
Ha már szóba került Karinthy Frigyes, idézzük fel a nagyszerű írónak meglepő, témánk szempontjából pedig kiváltképp figyelemre méltó nyilatkozatát a Nemzeti Sport egyik 1923-as számából. Igenis lelkes sportember vagyok. Mindig is az voltam, és az is akarok maradni. Láthatja, hogy a futball még most sem vesztette el nagy vonzó erejét velem szemben, hiszen azok között voltam, akik legelőször rúgták a labdát Budapesten, és még most is tagja vagyok a legrégibb labdarúgóklubnak, a BTC-nek, melynek színeiben valaha a center csatár posztját töltöttem be. Az alapja az nyilván a BTC és az iskola, illetve az ő alma máterének, a Markó utcai főreálnak a kapcsolata lehetett. Ő ide járt a Markó utcai főreálban, a BTC-sek is ide jártak többségükben, nyilván baráti kapcsolatot is ápolt iskolatársaival, és szerette a futballt. Arra írásos bizonyíték, hogy ő valóban igazolt játékos lett volna, erre nincsen, vagy legalábbis én nem találtam, ezt talán így pontosabb és udvariasabb, de nagyon el tudom képzelni, hogy a társaival lement futballozni a BTC edzésére, mondjuk a Millenárisra. Őriznek az iskolában egy futballtörténeti különlegességet. A BTC első világháborúban odaveszett tagjainak kissé már hiányos emléktábláját. A háború alatt ezeket a sportolókat, a zömét is behívták katonai szolgálatra, harctéren sokan elestek. És a BTC tekintettel arra, hogy ez volt a székhelye az Egyesületnek, mert itt volt az egyetlen tornaterem, ahol ők helyet kaptak, ezért itt ezt az emléktáblát állították fel az öltözőnek a falán. Sajnos 45-ben az itt lévő bronztárgyakat, aminek a nyoma megvan, azokat eltávolították, ellopták, elvitték. Így csak a márványtábla maradt meg. De az legalább megmaradt, ahogyan az egykori MLS tisztviselő, a BTC Zsilmó Ferenc nevét viselő emléktrófea is. Nagyon büszkék vagyunk, hogy ennek az épületnek a tornaterméből, ami akkor még a Magyar Királyi Főreálnak adott otthon, indult el a leghíresebb sportág, a foci Magyarországon a hódító útjára. Minden évben megrendezésre kerül a Xanthus Egészség és Sportnap, melynek része a Zsilmó kupa. A Zsilmó család felajánlásának köszönhetően a győztes csapatot a kezemben tartott vándorserleggel jutalmazzuk minden évben. A hagyományos sportszerűségi díj névadója pedig Ottó József, a futball ügyét is előmozdító 19. század végi haladó gondolkodású testneveléstanár. Ez a férfiú, Ottó József, túltette magát az előítéleteken. Megértette az újkor szavát, és felkarolta a régi merev tornászás rendszerét ostromló modern sportokat. Már 1893-ban felfigyelt az angol játékra, intézetének tornacsarnokában történt a labdarúgás honfoglalása. Az 1897. év telén röppent föl a tornateremben az első labda, hogy a betört ablakokon keresztül kiszállva elinduljon hódító diadal útjára. Az első szabálykönyv megszületése érdekességgel szolgált, vagy az első futball leírás megszületése egy érdekességgel szolgált, hiszen egy félrefordítás következtében a fordító azt sugallta, hogy a kapus az egyedül, amelyik rúghatja a labdát, a többiek kézzel érhetik el. Valószínűleg ez a rögbi és a futball akkori közeli kapcsolatán is alapulhat ez a félreértés. Így aztán az egyik első csapat kapusa, Bárci István, aki később Budapest polgármestere lett, és ennek a mérkőzésnek a kapusa, hát úgy tartják, hogy ő volt az első, aki labdába rugott Magyarországon. Később az iskola országos hírű diákja, a magát a sportlapnak BTC futballistaként bemutató Karinthy Frigyes tisztázta Együgyű Lexikon című művében a kéz és a láb szerepét. Futball. Magyarul labdarúgás. Játsszák 22-en végkimerülésig bandázs nélkül. A játékban labda is szerepel, amelyet azonban nem kell komolyan venni. Ez csak a féle szimbólum, mely a fő cél, a hasba rúgás ürügyéül szolgál. Kézzel nem szabad játszani, úgy fejbe, mint gyomorba, hátba, nyakcsigolyába, fogba, orlikba, torokba és belegbe, csak lábbal szabad belerúgni. A játék gólokra megy. Ez úgy történik, hogy a kapus keresztbe fekszik a háló előtt, mire a csatárok addig rúgják a hasát, míg átrukad.
Ezen a lukon keresztül a labdát begyömöszölik a hálóba. A legújabb szabályok szerint a labda elgurulása vagy kiugrása esetén egy kéznél lévő kirúgott szemgolyóval is folytatni lehet a játékot.